Beléptünk a 2000-es évekbe. A frissen indult kereskedelmi tévék olyan műsorai előtt ült a fél ország, mint a Barátok közt és a Big Brother. Az üvegtigris film mondatai szállóigévé váltak, és a kis tehénzenekar Cyber gyerekesen ment ki a fülünkből. Magunk mögött hagytuk a szülői házat, a házi bulik világát és a Moszkva tér korszakot. Már másra vágytunk. Fel akartunk jönni a levegőre és a fényre a sötét, füstös pinceklubokból. Főleg, ha beköszöntött a tavasz és a meleg nyár. És itt volt nekünk ez a folyamatosan alakuló, változó város, miközben Budapest belső kerületeiben az ezredfordulóra számos sorsára hagyott lakóépület omladozott és vált lakhatatlanná. Az ingatlanok méltatlan helyzetét felismerve hőseink kitárták azokat a kapukat, amelyek a romos házak udvaraiba és kertjeibe vezettek minket. Ki gondolta volna, hogy a romkocsmák megnyitásával beköszönt valami új és izgalmas Budapest életében? De a nagy robbanásnak még nem jött el az ideje. Őskor ugye ez a 2001-2 nyara, tehát ugye 2002 nyara óta mondhatjuk azt, hogy van romkocsma Budapesten. 3 vagy 4 ilyen hely lehetett, ahol az ember elment, és mondjuk rólunk szólt, vagy nekünk készült. Halka volt, lassú volt. Egy ilyen nagy robbanás előtti csendnek lehet azt nevezni szerintem. Na, itt várok, miért nem jöttök? Azért nem jöttök, mert üres a hely. Hát azért üres a hely, mert nem jöttök. Nekem most itt kell lenni a pultba. Kazinci utca? Tessék? Kazinci utca, tudod merre van? Ez a Kazinci utca. Hova mész? Gyere! Nem akarsz inni valamit? Bassza meg. Ugye a barátaim volt, hogy üresen borozóba ültünk napközben, és éjszaka meg valamelyik másik ilyen egységbe, és mindig azon ment, előbb-utóbb oda lyukadtunk ki, hogy mi nem tetszik a helyen. Mit csinálnánk másképp? Így egész konkrét tervek születtek. De ez úgy gondolta, hogy mondjuk 21-2 éves korunktól 35 éves korunkig egyfolytában erről álmodoztunk. Ki kér egy unikum sört? Azt nem. Kérsz egy unikum sört? És ti kértek unikum sört? Igen. Durva kör lesz. Én köszönöm, nem. Nem? Nincs olyan férfi, aki mondjuk a 17 és 30 éves kora között ne akarna egy kocsmát nyitni, és nincs olyan nő, aki 17 és 30 éves kora között ne akarna egy teázót nyitni. Vagy csokizót, igen. Soha nem akartam kocsmát nyitni, csokizót akartam nyitni a szerelmemmel, csak arra nem kaptunk engedélyt, viszont az ingatlan az már ott volt a birtokunkban, ezért célszerűnek tűnt egy illegális kocsmát nyitni. Az volt a koncepció, hogy elkezdtünk nem otthon találkozni a barátainkkal, hanem nyilvános helyeken, egy-egy kocsma, ki lett PC-z, és odajártunk. Majd amikor megnyíltak azok a helyek, amik nekünk nyíltak meg, vagy mi nyitottuk magunknak, akkor pedig már az volt a nappali szobánk, és akkor ott találkoztunk egy... Hülye voltam, csináltam volna sok minden mást is. Nekem az volt az elképzelésem, hogy szeretnék egy olyan helyet csinálni, ami nem akar többnek látszani annál, ami. Bejövünk, akkor tudjuk, hogy mindig hideg egy sör és buborékos, és pontosan ugyanilyen a szóda. Az egyetlen motiváció, hogy legyen egy helyünk, ahol mi is jól érezzük magunkat, és persze volt egy ilyen vágyott cél, hogy még valami zseppénz is jusson. Mindig benne van, hogy pénzt keressünk, de nem ez volt a cél, hanem nyissunk egy olyan helyet, ahol jó lenni, és tök jól érzi magát mindenki. Jártam a világot és dolgoztam helyeken, akkor azok olyan helyek voltak, ahova simán a szabadnapjaimon beültem, és amikor nyitogattam a helyeket egymás után így az életemben, akkor az mindig így az adott saját magamnak volt egy ilyen játszótere. Volt ebben egy ilyen felszabadultság igazából. Nem éreztük, hogy óriási volna a tét, nem éreztük, hogy valaminek úgy nagyon meg kell felelni. De a Szimplában nem akartunk járni, mert oda járta mindenki, akkor már külföldiek voltak, és akartunk egy másik kocsmát csinálni, ami a helyieknek szólt. 2000-es évek elején. Nem tudom, hogy ez számít a hőskornak, az én életemben hőskor, de bólogat. És nem meglepő módon a Szimpla kert volt az első hely, ahova így sűrűn jártunk, hiszen az közel volt, és nagyon jó volt, hogy így próbák, előadások után ott összegyűlt egy olyan társaság, akik nagyjából már azért ismertük is egymást. Az első koncertünk 99-ben volt egy Jailhouse nevű helyen, ami a mostani élesztőnek a területén volt. Kiszakadt egy nagy darab a színpadból, és a Tókión a tisztabér volt a lába, és fel akart jönni egy hölgy, és le akarta nyalni a vért, és akkor elmenekült a Tókió, hogy nem hagyta. Nem is terveztem, hogy elmegyek szórakozni, meg csak hát így útközben azért csak benézek a Szimplába, és akkor reggelig találkozgatás, beszélgetés, iszogatás. Tehát ugye azt hiszem, hogy én a 2002-es nyarat azt ott töltöttem.
1995-ben nyitottuk a Zsákutcát. Akkor még a mai értelembe vett romkocsmák nem voltak, de ez abszolút romkocsma volt, mert gyakorlatilag szemétből raktuk össze ezt a helyet. A Zsákutca is egy pince volt, a Nincsparton, ahova megpultozni mentem, az is egy pince volt, és a pincéket nyáron nagyon rossz üzemeltetni. Vendégként sem annyira jó lemenni, de mivel nem volt más, ezért ezek működtek nyáron is. 98-ban megnyitott a Ráckert, ahol jött az a hatalmas felismerés, nem csak pincében lehet vendéglátózni, meg klubéletet folytatni. Én egy időben így teljesen adhok így beszaladtam egy önkormányzatot, hogy látom, itt van ez, meg ez az épület, szeretném az egészet kibérelni. Hát ezen teljesen el se tudták képzelni, ezt hogy gondolja egy fiatal ember. Mi, amikor bérbe vettük ezt a területet, akkor a kedves tulajdonos kiszámolta, hogy hány kispaszki férne be, és akkor annak a havi díját vetítette le a mi bérleti díjunknak. Az egyik este így hívott Tóth Andris barátom, hogy gyere, mutatnom kell egy helyet. Ezt meg kell nézni. És akkor lementünk, én nem tudtam, hogy a szimplába megyünk. Ahogy beléptél azon a kanyargós kis bejáraton, egyszer csak így valami olyan élményt kaptál, amire így azt mondtam az Andris, hogy nézd meg, Andris, az álmunkat most csinálta meg valaki más. Azt mondtam, hogy hát ez a világ legjobb helye. Ilyen kell nekem is. Nekem egy 10 évem telt itt a 7. kerületben, és ezt úgy kell érteni, hogy mindig, tehát amikor ébren voltam, akkor itt voltam. Elmentünk este, egy darab 50-es letettünk a csocsóasztalhoz, megvártuk azt a 2,5 órát, amíg sorra kerültünk, és ott voltunk ilyen hajnali 5-6-ig. Számomra a romkocsmák a kamaszkoromat és a fiatal felnőtt koromat jelentik. Nagyon-nagyon sok időt töltöttem ezekben a terekben, zenészként, aztán íróként. Nagyon sok barátság, meg szerelem fűződik ezekhez a helyekhez. A szódában karácsonyozás, tehát ez egy ilyen abszolút eretnek dolog volt, hogy amikor már lement otthon a karácsonyi kajálás, és ilyen felpuffadt hassal, kicsit büfögve, kicsit fokhagymaszagúan, de mégis ott voltunk hősiesen december 24-én tabukat döngetve, és maradtunk, ameddig tudtunk maradni. Aztán megöregettünk. Te vagy hello, ugye mondd már azt, hogy Sirály. Ne hagytad már, bazd meg! Életem második stand-upja az ott volt a Sirályba, de ugye nem volt meghirdetve, meg hangosítás se volt, hanem ott csak ott a pultnál beszéltem, nagyon-nagyon izgultam, úgyhogy kikértem egy sört, úgyhogy aki az utcáról bejött, az igazából csak annyit látott, hogy megy egy kocsmai kavalkád, és áll egy kretén a pultnál egy sörrel a kezében, és azt sose felejtem el, amikor 83-ban, és ott mesél sztorikat. Elindult tehát a romkocsmák nyitásának első hulláma. Szimpla, szóda, mumus, sark, zöldpardon, kuplung, grund, sirály, és még sorolhatnám. Beleértem. A belváros mindig is fontos volt, nem csak kultúrtörténetileg, hanem vendéglátás történetileg is, hiszen a legjelentősebb sörfőzőházak azért ott működtek egészen már a 18. századtól. A kerthelységes sörházak nagyjából olyanok, mint a későbbi romkocsmák. 2000-es évek közepétől, a második felétől visszatértünk arra, én azt gondolom arra a szintre, ami a 20. század elején volt. Többiek ugye itt a 2002-es siker után jelentek meg 2003-2004. Nyilván ehhez itt kellett egy ilyen helyi ingatlan gazdálkodás, meg kis mutyiszag. Volt egy társam, akkor Stein Péternek hívják, akivel nyitottuk a szódát, és az összespórolt pénzünket, meg ilyen otthonról kölcsönkérés, meg ha jól emlékszem, a Popovics Dávid is adott kölcsön egy kis pénzt ahhoz, hogy ki is tudjunk nyitni, és akkor itt volt egy barkácsbolt a Síp utcában, és gyakorlatilag onnan fölépítettük ezt az üzletet. Itt éltük az életünket bent a helyen. Még betonoztunk délelőtt, délután meg takarítottuk, de ne úgy értsétek a takarítást, hogy nem tudom, portöröltünk vagy ilyesmi, hanem ilyen sittet hordtunk. Álltak a Kuplung udvarán sorba az ott hagyott roncsautók, amit az előző autószerelő műhelyből ott maradt,
és akkor hol annak a csomagtartójába, ahova el tudtuk rakni. Második szódaudvar, 2000-es évek eleje, Dob utca 19, bent volt még 2 vagy 3 lakó, és volt egy elég zűrös, elég iszákos srác, nyitás előtt pár órával megjelent haverjával, egy Volvo-nak az elejét cibálták be a kapun, és ott meg is álltak, sörözgettek, meg vakarták a fejüket, és akkor rohantam, hogy gyerekek, hát pár óra múlva nyitunk, mi lesz ezzel az autóval itt, hát nagyon szarul is néz ki, plusz nem is férnek be tőle a helyre. És mondták, hogy ezt most szerezték, és mindenképp a mévbe el kell vinni, de azt szét kell szedni. Úgyhogy akkor szóltam az összes pultosnak, DJ-nek, pohárszedőnek, mindenki csavarhúzót, meg fogókat ragadott. Ez volt a kuplung, meg a hableány. Kuplung és hableány, és az volt a... Előtte Cézár söröző a jobb oldal, ami most a mély garázsbejárat, és akkor ugye a fővárosi kezelésű sirályként futóhely az a következő. Sirály! Hú, igen, a Sirály név, azt nagyon bénának gondoltuk. Nem is tudom, hogy kinek volt az ötlete, de a Király utcából jön, és abban az időben ez egy ilyen slang volt. Tehát a királynak volt ez egy ilyen fokozása. Azt mondták, hogy Sirály, ami ilyen nagyon kellemetlen volt már abban az időben, és ez lett így a helynek a neve. Ezt a helyet, ahol most így ülünk egyébként, ez a csapat gyakorlatilag így elfoglalta, anélkül, hogy bármilyen formális szerződést aláírtunk volna bárkivel is. Próbáltuk ezt kibérelni, nem lehetett, mert hogy valami per volt az ingatlanon. Mi fogtuk magunkat, és valahonnan szereztünk egy kulcsot, és elkezdtük így összerakni a helyet. Nyilván próbáltuk jelezni, mi szívesen fizetnénk ezért pénzt, egy kb. Minden hónapban. És amikor kibéreltem az Instantnak az első helyszínét, a Nagymező utcában, tényleg azt csináltuk, hogy az ilyen bezárt vendéglátóhelyekről, multiplexből például nagyon sok bútor került át oda hozzánk. Jellemző volt egyébként arra az időszakra, hogy amikor valaki épített egy helyet, akkor ugye elmentünk egymáshoz, és akkor így megnéztük, hogy ki mit csinál, hogy mi a helyzet. És bármi nyílt, az több száz fő jelentett azonnal. Nyilván, hát nem volt más, volt az IVIV, és akkor ott terjedt el. Tehát rögtön a megnyitó napján én nem tudom hány száz ember özönlött be. Küldtünk 10 SMS-t, meg szóltunk a biciklis futároknak, hogy holnap nyitunk, és akkor egy csütörtöki napon a tök üres, tök sötét utcába, semmi nincs kiírva a házra, bementél és bent voltak 500-an vagy 600-an. Híre ment még mielőtt megnyitott volna, tehát hogy akkor annyira kevés hely volt igazából, hogy szerintem az emberek már így nagyjából szonyozták ezt, hogy legyen valami új, nyíljon valami új. Ha volt egy jó víziód, és ezt végigvitted, akkor ha kinyitottad az ajtót, akkor az sikerült. Ahol most megyünk, az az anyámék szükséglakása. Én itt éltem egy jó pár évig, csináltam itt egy underground helyet, egy klubot. Nincs igazából engedélye, de nem illegális, ezzel nem is tudták bezárni. 10 éve működik, vagy működött. Befértek? Ez itt az előszoba, tehát itt egy ilyen kis előszoba fal volt. Tehát ez a pult, ez nagyjából így reprezentálja is az akkori konyhát. Itt volt egy válaszfal ezen a részen, ezt azóta se tudtuk innen kiszedni. Hát ez volt egy nappali, ahol volt 2 ágy, és ott pedig, tehát kb. Ettől az oszloptól befelé volt az anyámiknak a hálószobája. Itt, ahol most van a DJ pult, ez lett végül Magyarország első teljesen legálisan működő dohányzóhelye. Parancsolj! A zöld pardon hangulata örökre emlékezetes marad a számomra. Mennyi állati buli. Az sem volt semmi, amikor az EP-ben forgattuk az Opium klipjét. Itt stage dive voltam először, nem is akárhogy, hanem ággyal együtt. Szeretünk zöld pardon! Költőjén fogalmazva Budapest egy fa, akkor az EP egy nagyon-nagyon szép tündöklő virág. És az egyetlen olyan hely, ahol tényleg figyelnek a fiatalkorúakra. Ne igyon, hogy hazaérjen időben. Hol van még egy ilyen hely? A Nincs Pardont üzemeltető lányokkal közösen csináltuk meg ezt a helyet, amit aztán Zöld Pardonnak hívtak, és 12 éven át ezt működtettük. Hát
A budapesti fiataloknak ki kell adni a hangot. Inkább az EP-be bulizzanak, mint valahol kint a városban graffitizzenek, nem? Az EP az összehozza az embereket tényleg. Nem csak fiúkat, lányokat, hanem új barátságok születnek itt. Sokszor ráismer az ember a rokonára. Ennyi volt az alapgondolat, hogy az a közösség, vagy az a közeg, akiknek mi vendéglátást csináltunk, őket hogyan tudnánk nyáron, szabadtéren kiszolgálni. Nekem pontosan ugyanazt a szürreális élményt jelentette, mint a vendégeinknek. Tehát ott szájjal álltam ott, hogy ez megtörténhet. Nagyon érdekes világ volt, nem volt kerítés, meg jégkényeken ücsörögtek az emberek, és egy nagyon barátságos közeg volt. Pici, ilyen kis tákolt színpadon voltak a koncertek. Nem volt belépő az első években, és aztán 4.-5. szezontól kezdtük el ezekkel ilyen forgókapukat felszereltünk, és 100 forinttal lehetett belépni. Valószínűleg nehezteltek is ránk a piacon, mondjuk koncertszervezők, meg klubok, hogy miért van egy ilyen dolog ingyen, hogy miért van ennyire olcsó. Nem volt Budapesten nyári szórakoztatóipar. A klubélet az pincékben volt, oda kevésbé jöttek az emberek, tehát inkább mondjuk a budapesti fiatalok Balatonra mentek leginkább bulizni. Maradjunk még a 2000-es években, hallgassunk meg egy-két jó sztorit a hőskorról. A szimplába azért vettek föl, mert tartoztam a kis szimplába, és le kellett dolgozni. Amúgy a szóda az, ami mindannyiunkat összeköt szerintem. Azért lett szóda a neve, mert az volt a tervünk, hogy ez nem csak a tervünk, ez meg is történt később, hogy a szódát azt ingyen adjuk mindenhez, és akkor még elég elsőként ilyen üveges szódákat használtunk, mint ez. Nem volt munkám, és egy biciklis futár ismerősöm mondta. Egy háznak az udvarában ott van egy ilyen kocsma, szerintem mindenkit felvesznek, nézd meg, nála jó lesz az meló, és elmentem mellette biciklivel 50-szer a szóda ott a Dob utca 19 előtt, és kívülről semmit nem láttál, és még hang se jött ki. Direkt nem írtunk ki semmit, de tök vicces volt, hogy végigmentél a tök üres, tök sötét, tök kihalt utcán, és akkor átmentél két ilyen eszkábált OSB kapun, és bejutottál egy helyre. Ezt a Popovics Dávid tervezte. Én akkor jöttem haza így Japánból, és ügyesítettem ezeket az érzéseket, a kocsma és alkohol szeretetemet, mangákkal, óriás plakátokkal, és akkor ilyen egész sztorikat gyártottam. Így bekerült így a szódás üveg, és ilyen majmok rohangáltak a plafonon, meg japán irodai jelenetek, és így közben ott egy szódás üveg, és spriccel a szóda. A pult az szembe volt, hogy bementél az udvaron, fölötte volt egy kis függőfolyosó, ahol fölfújt pingvineket raktunk be, illetve olyan régi, ilyen Ecserin vásárolt ócska diavetítőkön, amit minden nap itt szerelgetnünk kellett, nyomtuk a falra a képeket. Egy része ilyen régi családi nyaralásokból, de simán becsúszott egy-két Mickey Egér dia is. De ugye igazából az emberek kezdtek el egy életet vinni, meg formálni a helyet. Hát a mumus. A mumus, hát igen, de hogy... Azt érdemes. De a mumus az lejjebb volt? Nem, a mumus... Nem, egyen lejjebb. Igen? Igen, a kis diófában van. 100. Ja nem, itt a tethely volt, bal oldalt. Tethely, arra nem emlékszel? Emlékszem, de hogy az volt-e helye? Na szóval ez volt a Dob 19, a szódaudvar. Mi először azt hiszem itt kerestünk pénzt. Szóval a Grundon az első évek az katasztrofális. Nem volt burkolt úttest, meg járda. Megy a foci EB, közben építik a Corvin sétányt, és akkor ott a Bobcat először elvágja az áramot, úgyhogy az emberek így nézik, hogy a Balotelli viszi a kapura a labdát, és egyszer csak... Nem az, hogy tévé nincs, meg internet, hanem áram. És akkor gyorsan azzal egy időben elvágták a tekeseknek is ezt a kábelét, úgyhogy ott 20 percen belül kivonultak, és mindenkit ott szedtek le azokról a markolókról, hogy mi van. Hát a Wichmann, ugye nekünk nem volt kajánk, és emlékszem, ilyen dílbe voltunk, hogy a ominózus rántott húsos zsemle, ami kultikussá zélt, és hát szegény nem megbántva egy olyan konyhába csinált, ahol 3 farkas kutya volt, és szerintem 60-ba volt lecsempézve, és kb. Akkor felmosva, de kurva finom volt. Egy péntek este úgy nézett ki, a pittapultnál állt mondjuk 2-3 nagyon szakadt, büdös biciklis futármunka után, 2-3 öltönyös forma, akik a Price-ból jöttek, 2 fiatal filmrendező, vagy színész, vagy világmegváltó értelmiségiek, és mondjuk mellettük meg 2 vallásos zsidó állt, akik mondjuk pont a kóservágásból tértek hazafelé, még kicsit véres volt a
a gumucsizmájuk, és egy ilyen olvasztó tégelyként baromi jól megvoltak. Konfliktusokra gyakorlatilag semmire nem emlékszem, pedig több száz ember járt ide. Emlékszem arra, hogy egyszer valaki megvágta a kezét, és így felírt egy ilyen vérrel valamit a falra, akkor így néztünk, hogy megbolondult, hogy mi ezt így elfoglaltuk ezt a helyet, ez egész aurához így tartozott egy ilyen is, hogy akkor jöttek így az őrültek is. És mi nem dobtuk ki az őrülteket, és akkor ettől is lett egy ilyen furcsa hangulat. Már túl voltunk az első ilyen leszbikus bulikon, úgyhogy akkor besétált két ilyen fura csávó. És akkor kiderült, hogy ők református lelkészek. Azt látják, hogy fordítanunk kellene azon a hagyományon, hogy az üres templomokba várjuk az Isten szavával azokat az embereket, akik szeretnek összejönni máshol. Mit tudom én, 5-kor elmentek a csajok, nekiálltunk takarítani, és 10-re megjött az Isten tisztelet. És beállt a lelkész a DJ pultba, és leültek a tánctérre az emberek, és tehát ez óriás flash volt. És ez éveken keresztül ment, és ennek az egyháznak az egyik ilyen külföldi vezetője az jött, körbenézett, megszentelt minket. Menő volt. A takarítónők és más személyek is jelezték, hogy a Mikativadar mulatóban szellemek vannak. És hogy nem jó szellemek. És van egy pont, a színpad mögötti rész, a backstage, ahova nem mernek bemenni. Én ugyanebben nem hiszek teljesen, de mi van, ha igazuk van? Kerítettem egy varázslót, vannak varázslók, itt Budapesten jönnek-mennek, és elhívtam és kértem, hogy tisztítsa meg a helyet. Kellett mondanom egy nagyon fontos mondatot, ez volt az egyik mantra. A Mikativadar mulató minden igényemet kielégíti, a Mikativadar mulatónak minden igényét kielégítem. Amikor a Drag Queen show volt, ugye itt volt a színpadon az esemény, ott ültek a nézők, akik várták a újabb és újabb bevonuló drag queeneket, és itt a paraván mögött álltak a rendőrök így felsorakozva, egy ilyen, nem tudom miben, csatárlánc, nem tudom, hogy hívják, minden esetre így álltak ott így mögötte, és hát az volt, hogy idő után így elkezdtek így kijövögetni így a színpadra, ott ült a közönség, megjelent a 10 rendőr, és ováció természetesen. Kicsit fura színe van, de biztos csak a zöld fénytől. Tessék, hopp, várj egy kicsit, légy szíves. Mindjárt, egy pillanat. De te mit karimpálsz, te már megkaptad? Ki nem fizetett? Jó, mindegy, akkor tessék, idd meg ezt is. Halló, gyere vissza! Inkább bezárok. A vendéglátás megítélése, vagy a vendéglátósok megítélése 2022-ben szerintem nagyon sokat nem változott ahhoz képest, ami mondjuk a 90-es években volt. Hogy így jó van, na persze, bunkó, vendéglátós, Az egybenyakú kopasz verőember feeling szerintem a mai napig ott lebeg. Szerintem a vendéglátós alatt már csak talán a taxis van. Biztos, hogy feles a megítélése a dolgoknak. A legalitás és az illegalitás határán egy ilyen összekötő szereplő. Óriási darab emberek, még nagyobb darab Mercedesekbe tömegesen csapják be a hozzájuk érkező vendégeket. Gennyesre keresik magukat, akik átvernek mindenkit. Könnyű életnek tartják, könnyű pénznek. Ott csalnak, ahol bírnak. Most azt kéne mondanom, hogy ez igaz-e vagy nem? Hát nyilván részben igaz. Mi, meg egy páran azért dolgozunk, meg úgy dolgozunk, hogy ennek azért igyekszünk ellent mondani. Van, aki azt hiszi, hogy szerencsefiai vagyunk, valaki azt hiszi, hogy nagyon smart, borzalmasan erős üzletemberek, pedig mindannyian mások vagyunk. Nagyon sokan, sokfélék. A nagy nyugalomba beköszönt valami furcsa érzés. Hogyan írhatnám körül? Már zárás után vagyunk. Messziről lehet hallani a lépteit. Finoman nyitja az ajtót, de határozottan csukja meg. Megindul feléd, és tele vagy fagyva. Csak nézed, ahogy lassan közeledik. Megáll előtted. Mielőtt bármit mondana, tölt magának egy italt, majd finoman ráhelyezi a kezét a válladra, mintha a legjobb barátod lenne.
Így próbált belépni a romkocsmák világába a szervezett bűnözés. Éjszakai élet árnyoldalai? Mint témakör? Szívesen elmondasz. Amit szívesen? Hát...